Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban, és ebben a Miket ettünk videóban a fő cél az lesz, hogy minél több alapanyagot, ami itthon megtalálható, azt használjam fel ebben a heti menüben, és ezt ugye a menütervezős videóban is ugye láthattátok. A 80%-a az ételeknek, amit csinálni fogok, szeretném azt, hogy az itthon megtalálható dolgokból készüljön el. Természetesen mindig valamire van azért szükség, de én azt gondolom, hogy a bevásárlás alapján is jól látszik, hogy egész jól sikerült ezt így megtervezni, és hogy felhasználni azt, ami itthon van. A mai napon rántott harcsa lesz rizssel és tartármártással. A tojáson kívül, a tojás volt az egyetlen, amit vennem kellett ugye a Lidlben, minden más az van itthon, és például meg van kezdve 2 zsemlemorzsa, tehát egy sima zsemlemorzsa és egy pankós zsemlemorzsa, vagy pankónak hívjuk. De a lényeg, hogy a pankóból kb. Egy maroknyi van, ami ugye semmire nem jó. A sima zsemlemorzsából meg kb. A fele zacskó van, meg lehet, hogy egy picit kevesebb, és akkor úgymond annak az egyik felét felhasználom a panírozáshoz, és mert amúgy már szeretnék csinálni szilvesderejét, és ugye ahhoz is kell zsemlemorzsa, és így szerintem teljesen el fog fogyni legalább, mert azért már megvannak egy jó ideje, és azért nem szeretem azt, hogyha a zsemlemorzsa nagyon sokáig nyitott állapotban megvan, még akkor is, hogyha ugye átraktam őket zárható üvegekbe, de azért akkor szeretem azt egy bizonyos időn belül ugye elfogyasztani. Harcsa meg ugye még mindig van a múltkori halas videómat, hogyha láttátok, hónapokkal ezelőtt, akkor vettünk ugye harcsát, és azt ugye felboncoltam, felfiléztem kis csikokra, és abból vettem most elő 2 zacsival, mert egyik az ilyen 450 g-os, a másik meg csak 270, és akkor az így bőven elég lesz a következő 2 napra. Rizs meg van itthon, mert azt is már nagyon régen vettem, és még mindig van. Még a kiflis bevásárláskor vettem ugye, vagy 2 csomag ilyen SOS rizst, és azt fogom ugye kifőzni. Majonéz, tejföl, hogyha láttátok ugye a Lidl bevásárlós videómat, a tejföl az kb. Félig sem volt, azt használom fel akkor, hogy akkor egy ilyen egyszerűbb kis tartármártást csináljak. Úgyhogy ez lesz a terv a mai napra, hogy rántott hal, hogy holnap is azt tehessük, és akkor holnap meg majd csinálok szilvásderejét is. Úgyhogy kezdjünk is bele! Na sziasztok! A mai napon szilvásderejét vagy barátfülét csinálunk, ki hogy ismeri, és amiatt szerettem volna már egy ideje csinálni ilyen
barátfülét, az az, hogy még tavaly, amikor Noszvajban voltunk, akkor vettem szilvalekvárt, és ez egy ilyen jó, sűrű szilvalekvár, és gondoltam, hogy akkor ez tökéletes lehet ehhez a szilvás derejéhez, vagy a barátfüléhez, úgyhogy ezt fogom majd belerakni, már azért ugye ettem belőle, mert hát szeretem a szilvalekvárt, viszont azért ugye ez rengeteg, eltart egy darabig, mire az ember ezt elfogyasztja, és akkor gondoltam, ez most így tökéletes lesz így felhasználni, hát azért nem gondolom, hogy az egész el fog fogyni, de ha már a felére lecsökken, már az is ugye jó. És amúgy a recept, amit használok, az a Bebe Piskoltától van, szóval ő neki a videóját fogom lent a leírásban belinkelni, és azt szerint csinálom én is most ezt a szilvás derejét, amit még nem csináltam soha. Na sziasztok! Bejelentkezem, mert most nem is tudom hirtelen, hogy mikor jelentkeztem be utoljára. Szóval tegnap ugye megcsináltam a szilvás derejét, vagy barátfülét, ki hogy hívja, és nagyon finom lett, de rájöttem, hogy nem is vettem fel, hogy kóstoltuk volna, na mindegy. A lényeg, hogy nekem ezek inkább egy kicsit ilyen rusztikusabb derejék lettek, de ettől függetlenül jó lett. Talán legközelebb majd merem vékonyabbra nyújtani, és akkor így egy kicsit több is lesz ugyebár, mert nem mertem annyira vékonyra, hogy ugye ne jöjjön szét, de így is teljesen jó volt, úgyhogy természetesen marad belőle a mai napra is, de ugye ma már főzni kell ebédet, mert tegnap az utolsó szám halat is elfogyasztottuk, úgyhogy a mai napon lesz ez a csirkés, kinoás saláta. Igazából azért döntöttem úgy, hogy úgy valami ilyesmi legyen, mert ugye, mint mondtam, ugye szeretném elhasználni a dolgokat itthon, és ugye ez a csomag kinoa, amit vettem, hát már nem is tudom, mikor vettem, már szerintem egy éve biztos, és akkor teljesen véletlenül ezt vettem, mert nem ezt szerettem volna venni, és amikor egyszer ugye már csináltam belőle ételt, teljesen oké volt, de nekem ezek a
kinoa, meg a kuszkusz, ez úgy nagyon hasonló így állagra, és nem annyira szeretem. Tehát, hogy például jobban szeretem a bulgurt, mert hogy, vagy ugye a tarhonya, én a tarhonyát meg a bulgurt így nem azt mondom, hogy ugyanaz a kettő, mert valószínűleg nem, de hogy a kuszkusznak meg a kinoának olyan nagyon semmilyen állaga van, tehát hogy úgy érzem, hogy így elveszik, és annyira úgy nem szeretem, mert úgy azért egy ételnél úgy szeretem a textúrákat, meg hasonló, de ez úgy annyira nem jött be, nem az van, hogy ugye nem ízlett és kidobom, hanem csak most végre rávettem magam arra, hogy csináljak belőle valamit. Szóval úgy döntöttem, hogy akkor egy ilyen salátába megcsináljuk, legyen benne csirke, tehát hogy úgymond laktató is legyen, mert hát ugye ez a kinoa, ha nem rakott tele cuccokkal, akkor ugye nem a leglaktatóbb, de hát ezért is van bőven csirke, ilyen 600 g csirke mellett vettem. Ezt amúgy egyszerűen csak fel fogom kockázni, só, bors, egy kis paprika, meg valami zöld fűszer esetleg, nem bonyolítom túl, és akkor mennek bele zöldségek, amik vannak itthon, mint uborka, paprika, meg emiatt vettem mondjuk direkt ezt a fetasajt utánzatot, és akkor azt fogom még így belerakni, és akkor ez lesz az ebéd, és szerintem ebből fog maradni bőven holnapra is, de nem is baj, hogyha nem eszünk ma belőle ugye olyan sokat, mert ugye van még a szilvás dereje is, tehát úgymond van egy kis második nasinak, úgyhogy ezért gondolom, hogy akkor marad belőle a holnapi napra is. Úgyhogy ezt fogom most összeállítani, most azt hiszem viszonylag sokat magyaráztam az ételről, de a lényeg, hogy ez lesz meg most úgy, ez úgy jól is esik, egy kicsit már régen ettünk ilyen salátaszerű dolgot főételnek, úgyhogy izgatottan várom, hogy valami ilyesmit tegyünk, és amúgy nem tudom, hogy nálatok hogy van, de gondolom látjátok, itt 15 fok lett, szóval hosszú nadrág meg pulcsi van rajtam. Nem tudom, mikor volt rajtam utoljára hosszú nadrág és pulcsi, na mindegy, kell az eső. Oké, akkor szerintem eleget beszéltem, neki is látok az ebédnek. Na hát és tök jó, most ugye kiborítottam ezt a mennyiséget, ami még benne volt, és pont egy ilyen 3 decis bögrényi mennyiség van, úgyhogy legalább tényleg most ez el fog fogyni, és ugye itt van a csirkemel, mint mondtam, ez egy ilyen 650 g, azt fogom ugye kisütni hozzá, úgyhogy ez így azért szerintem majd jó kis adag lesz. Na most, hogy elkészült minden, ugye a hús meg a kinoa, illetve felvágtam 2 paprikát, egy tévépaprikát, meg egy zöld kaliforniai paprikát, ez lesz benne mint zöldség, illetve ugye felvágtam kockára azt a hamis fetasajtot. Végül nem mindet vágtam fel a fetasajtban, meglátom majd, hogy hogyan keveredik el a salátába, hogy esetleg a maradékot is felvágjam-e. Na de a lényeg, hogy gondoltam, hogy legyen hozzá valami öntet azért, hogy ne legyen annyira száraz, úgyhogy gondoltam, csinálok egy ilyen citromos, mézes, olívaolajos, egyszerű kis dressinget, mivel ugye a citromot megkezdtük a hal miatt, ezért akkor ezt most ki is facsarom mind, és meglátom, hogy mennyi citromlé megy bele, és akkor azt szerint rakom majd az 1/1 arányt az olívaolajból, illetve a mézből. Nincsen sajnos ennél nagyobb ilyen tálaló edényem, úgyhogy most azt fogom csinálni, hogy amúgy is az kell, hogy ebből ugye holnapra is maradjon, hogy a felét átrakom ide, most már ennek a csirkés
kinoás keveréknek, és akkor így biztos, hogy belefér még a zöldség meg a sajt. És akkor most ebből is így a felét igyekszem belerakni. Amúgy nagyon jó illatok vannak, hát ez leginkább a csirkének köszönhető. Egy picit amúgy már mind a csirke, meg a kinoa is amúgy ki van hűlve, hisz ugye friss zöldségeket rakok bele, meg hát ez inkább ugye ilyen, hát nem hideg saláta, hanem langyos saláta. Na ezt is összekeverjük, és akkor meglátjuk, hogy elég-e a zöldség, amit belevágtam, vagy valamit még vágjak-e bele. Mert igazából ide most nem azt mondom, hogy bármit belerakhatsz. Én egyedül paradicsomot nem akarnék ide rakni magamnak, mert attól szerintem csak nedves lesz ez a saláta. Úgyhogy inkább az ilyen szárazabb zöldségeket kerestem a hűtőben. Kóstolok egyet. Tök jó. Bocsi, hogy teli szájjal beszélek, szóval tök jó. Szerintem a maradék fetasajtot nem rakom bele, mert elég sós így. Viszont ezt a kis dressinget így szétoztam, mert rontani nem ront rajta. Nem túl sok, tudom, tisztában vagyok vele. De több, mint a semmi. Na hát alapban jó nehéz amúgy ez az edény. Ugye most így megpróbálom tartani egy kézzel, de gondoltam így videón is, vagy így, hogy rajta vagyok, így is kóstoljuk meg. Most, hogy már a öntött is rajta van. Tök jó. Még a végén lehet, hogy máskor is veszek kinoát. De ezt amúgy simán el tudom képzelni kuszkusszal is. Ugye az a jó a kuszkuszban, hogy az tényleg nem igényel főzést, ugye ahhoz forró víz kell, és akkor így félreteszed, azt majd csinálja a dolgát. Itt azért ugye a kinoának kellett egy jó 25-30 perc, mire megpuhult, de ettől függetlenül most ez így nagyon jó lett ízesítve, úgyhogy tök örülök neki. Azt gondoltam, hogy ez lesz így a legunalmasabb étel a héten, de tök jó lett, úgyhogy próbáljátok ki ti is, hogyha van kedvetek, vagy nem tudom, írjátok meg kommentben, hogy ti amúgy szeretitek-e a kinoát, és szoktatok-e enni, vagy van-e egy nagyon jó kinoás receptetek, azt írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok, úgyhogy addig mi ezt megesszük, holnap is ez lesz az ebéd, illetve Nasinak délutánra ugye van még a dereje, úgyhogy találkozunk holnap. Na hát elérkeztünk az utolsó ételhez, amit ebben a videóban láthattok. Az nem más, mint ez a sertésszűz pecsenye, és végül krumplipürével fogom megcsinálni, mert pont maradt annyi krumpli ugye a dereje után, amit úgy döntöttem, hogy akkor ez most tökéletes lesz erre felhasználni, mert a jövő hétre teljesen más dolgokat terveztem, és nem szeretem ilyenkor, amikor ebben a melegben a krumpli itt van, mert nekem itt a konyhában nagyon hamar kicsírásodik, és akkor úgy vagyok vele, hogy akkor legyen felhasználva. Ugyanúgy fogom ezt a sertésszüzet elkészíteni szinten, mint ahogyan múltkor is csináltam, hogy egyszer ugye félbevágom ezt a csikot, és akkor egy kicsit könnyebb forgatni, meg akkor én is magamat egy picit jobban megnyugtatom, hogy könnyebben átsül mindenhol. És amíg majd a sütőben megy, mert ugye először ismételten a serpenyőben mindegyik oldalát egy picit megsütöm, és akkor bemegy a sütőbe, és akkor amíg a sütőben van, addig meg ugye elkészítem a krumplipürét, meg ezt a padlizsánt azt csak így simán szeletekre vágom, és egy pici só, bors, valami zöld fűszer. Amit ugye szeretnék majd csinálni, az az, hogy miután kisült a pecsenye, annak a levét, azt külön kijöntöm egy kicsi lábosba, vagy kisebb serpenyőbe, hogy egy szaftot csináljak még, hogy ne legyen annyira száraz az étel. Ilyenkor úgymond én azt gondolom, hogy szükséges valami szaft hozzá, hogy úgy jobban összeálljanak a dolgok, úgyhogy bízom benne, hogy azért valamennyit ugye ereszt, és hogy akkor abból tudok csinálni vagy ilyen kis habarással valahogyan egy kis szaftot hozzá készíteni, még fogalmam sincs, hogy hogyan, meg hát attól is függ, hogy mennyi szaftot fog engedni. Ez múltkor is 2 napra bőven elég volt, mármint ugye a hús, de hát a krumpli is rengeteg, úgyhogy meg így, hogy ugye van hozzá a padlizsán is. Na de a lényeg, hogy ezt akkor most 2 napig fogjuk enni, úgyhogy gondoltam, akkor ezzel le is zárom ezt a miket ettünk videót, de természetesen látjátok majd, hogy hogyan készül, és akkor a végén kóstoljuk is meg hát akkor lássuk meg, hogy lesz elég szaft a végén vagy sem, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy elkészítsük.
El is készült, végül nem csináltam szaftot, mert nem eresztett elég levet a hús, és nem akartam most már ezzel így szórakozni, így is azért eltartott egy darabig, mire minden elkészült. Ugye a húsit hagytam pihenni egy kicsit, nagyon szép puha omlós ismételten a hús. Akkor nézzük meg először így a hús krumpli kombót. Amúgy tényleg az a jó, hogy néha nem kell más, csak sóbors, és sokkal jobban kijön a húsnak az íze, és amúgy ez a sertésszűz pecsenye, ez tényleg nagyon finom, úgyhogy biztos, hogy fogok venni máskor is, annyi, hogy majd figyelni fogom, hogy mikor esetleg akciós, mert azért ennek tud borsósabb ára lenni. Na de akkor nézzük a padlizsánt, amire ugyanúgy csak sót raktam, tehát hogy nem egy hatalmas ízkavalkád van itt, de egyszerű ízek, de jók. Még talán a padlizsánra egy kis fokhagymát rakhattam volna, mert ugye a padlizsán krémbe is ugye nagyon jól passzol a fokhagyma, úgyhogy legközelebb majd szerintem azt rakok rá. És amúgy tényleg így, hogy együtt eszem a padlizsánt, a krumplipörét, a húst, egyáltalán nem fullasztó, úgyhogy nincsen bűntudatom vagy bánatom, hogy nem készült szaft. Én ezzel az ételrel akkor búcsúzom tőletek ebből a videóból, remélem, hogy tetszett, és hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!